különböző fajták, német juhász, labrador és doberman, a teljesség igénye nélkül. A szegvári sportpálya környékén lakó cicák szombaton valószínűleg korán keltek, az első engedelmes gyakorlatok ugyanis már reggel elkezdődtek. 40 gazdi, még annál is több kutyussal nevezett az 5. szegvár kupára, ahonnan az ország szinte minden tájáról érkeztek vendégek. Mi Kecskemétről jöttünk, Kecskemét mellől egészen pontosan. Szentendréről jöttünk, és őt Maximiliennek hívják. Első versenyünk, soha nem vettünk még részt ilyen versenyen, nagyon élveztük, hát voltak nehézségek, de abszolváltuk az első ilyen megmérettetést. Ő egy doberman, egy barna cser. Doberman kislány, szeptemberben lesz 2 éves, és ez az első szegvár kupa, amin kint vagyunk, és először még csak körbenézünk. Jövőre indulunk. Néhány évvel ezelőtt 4 környékbeli kutyaiskola összefogásával rendezték meg az első szegvár kupát. A terv az volt, körforgószerűen minden évben más településen tartják a kutyás bulit, de a szegvári helyszín annyira bejött, hogy itt ragadtak. Mi itt leginkább az utánpótlást szeretnénk motiválni, azt szólítottuk meg ebben, azt próbáltuk megszólítani. Itt több versenysportot ötvöz a szegvár kupa, a K99-es versenysportot, illetve az IPO-t, és talán a BH-t is. Engedelmes és őrzővédő ágazatban méretnek meg a kutyák, illetve hát a gazdájuk. Mind a ketten vizsgáznak ők egy pár így. Egy olyan kutyatartó, aki már rájön egy ilyen vizsgára, vagy versenyre, az annak felelős állattartónak kellene, hiszen meg kell tanítani a kutyáját arra, hogy ne szaladjon el. Adott esetben például ne szaladjon ki egy teherautó elé, ne szaladjon ki egy autó elé, ne tegyen másban kárt, akár csak ha azt nézzük, hogy egy kisgyereket ne lökjön fel, vagy ne harapjon meg senkit. Ha ezt az oldalt nézzük, én azt gondolom, hogy igenis az a felelős állattartás. Az engedelmes és őrzővédő feladatok egymást váltották, tudásukhoz mérten 3 nehézségi szinten próbálhatták ki kutyájukat és persze önmagukat a gazdik. Bemutatóikat a Gödöllői Sportkutyaközpont K99-es teljesítménybírói, Matlári Mónika és Gulyás Zsuzsánna pontozták. Kalmár Annának saját kutyaiskolája van, tanítványát Nitrót rendszeresen hordja versenyekre. Nagyon jól érzem magam, egy nagyon magas színvonalú rendezvény egyébként. Itt a főrendező is egy nagyon korrekt és nagyon becsületes ember, nagyon kitett magáért. Minden csak pozitívan is jól tudok megélni, meg a kutya is egyébként. Ezzel a kutyával 1,5 éve dolgozom, de egyébként 10 hetes kora óta van ő építve ahhoz, hogy egy ilyen pályát és egy ilyen munkát be tudjon mutatni, meg tudjon csinálni. És valószínűleg ő azért úgy sokáig mellettem lesz, mégis sokáig a versenypályán leszünk. Itt kiderül, hogy mekkora az összhang a kutyus és a gazdi között? Igen, abszolút kiderül. Ezt a pontokból lehet látni, de abból is, hogy a kutya hogyan teljesíti a feladatokat, hogyan hajtja ezeket végre. Látszik, hogy felszabadult egy menetel, és nyilván ezt ugye a bírónak kell látnia, de egyébként jól kell a kutyának magát érezni ebben a versenypályán, minden körülmény között. Ha esik, ha süt a nap, mindig. Hegedűs Péter az érdemeletti tárnokról jött, természetesen kutyusával együtt. Jó napot kívánok! Hadd szólítsa már meg egy pillanatra, mennyire elégedett a kutyussal? Hát sok apró hibát vétettünk, olyat is, amit nem szoktunk, de hát ez verseny is állatról van szó, úgyhogy belefér. Majd kijavítgatjuk a tréningeken. Mióta dolgoznak együtt? Hát ő most 4 éves, 3,5 éve. Ez már az őrzővédő ágazat gyakorlata a segéd vagy találóbb nevén Csali perspektívájából. Itt a kutyák legfontosabb feladata, hogy megvédjék gazdájukat, majdnem minden áron. Próbálj ki. Ha gondolod, lehet tudsz nyúlni. Ezt akkor odaadom a mikrofont. Balkezes vagy jobbkezes? Balos. Mindig, mindegyik balos vagy? Nem, van belőle jobbkezes is. Ja, te balkezes vagy. Nem, én jobbkezes vagyok, de ha a jobbkezes segédnek balkezem van, akkor. Ja, mert a jobb kezed az kell. És ezt tartod így a kutya elé. Aha, így, és ebbe harap bele. Ebbe harap bele. Aha. Igazából ezen nem nagyon és a másik kezedet mi védi? Az semmi. Az őrzővédő segéd egy külön foglalkozás a kutyások körében. Kevesen vannak, talán nem véletlenül. De mit jelent az, hogy karbiztos kutya? Kart fogják. Ezek a kart fogják. Ezek nem fognak be lábra ide-oda. Nem azt mondom, hogy nincsen baleset, de ezek azért általában erre vannak készítve. Tehát nem szolgálati kutyák, hanem sportkutyák. Nem félsz, amikor kimész oda? Nem.
Nem, abszolút nem. Tehát ha félsz, akkor nem menj oda, mert abból nem lesz, annak nem lesz jó vége. Az őrzővédő feladat nagyon összetett, a kutyától nem csak határozottságot, engedelmességet is követel, ahogy az egyik gazdi fogalmazott, az ösztönök harca ez a fegyelmezettséggel. A legfontosabb feladat az, hogy kézben tartható, irányítható legyen a kutya. Ugye ez ma a világban, ugye a közbiztonság meg mindenféle szempontból ugye nagyon fontos. Ugye itt egy nagyon ösztönerős munkát kell a kutyának bemutatnia, de ha nincs meg megfelelően kézben tartva, ugye akkor az balesetveszélyes lehet, különböző problémákat okozhat. Kimondottan vannak őrzővédő fajták, akik ugye erre vannak tenyésztve, szelektálva, tanítva, képezve, évezetek során, de vannak, láttunk például majdnem fán vadászkutyát, labrador kutyát is őrzővédőzni, tehát effektíven nem annyira, tehát minden féle kutya, amelyikben van ez a fajta ösztön, az alkalmas lehet rá. Én igazából nagyon elégedett vagyok, mert ugye ez ilyen kezdőszintű versenyzőknek készült, meg alakult ez a rendezvény, tehát akik nem versenyszerűen, hanem akár csak egy-egy aggázatban megmutatva magukat indulnak ezen a versenyen, de nagyon jó felkészített kutyákat és vezetőket láthattunk, voltak kisebb nemű problémák, hibák, de volt köztük nagyon jó kutya is. A gyakorlat legnehezebb része az úgynevezett szemből támadás, igazi bátorság próba ez a kutyának. Palóján a regényes nevű dobermanját, Berborinkó abrakadabrát tette próbára. Szóval hanyast kaptatok? Hát ez ilyen erős kettes. ebbe a kategóriába megfelelő az ilyen kettes fölé mondjuk. Mennyire vagy elégedett? Hát igazából ez mindig a befektetett munka függvénye. A jelenlegi befektetett munkámhoz képest ez egy arányos teljesítmény sajnos. Az edzés hiányával inkább voltak problémák, mint a kutya akár képességeivel. Bár hozzáteszem, hogy sajnos eddig nem is fiatal, meg nem is egészséges kutya. Azért dolgozunk, mert nagyon szeret. És vannak fiatal kutyák, úgyhogy én most inkább magam miatt voltam a pályán, hogy szokjam a kicsit a versenyhangulatot, hogy a fiatal kutyákkal már ne kelljen. Úgyhogy nekem ő most egy ilyen kis segítség igazából ezeken a versenyeken. A versenyt szó szerint viharos eredményhirdetés zárta valamikor 4 óra magasságában. Az engedelmességi ágazat első szintjét 95 ponttal, Utyatinszki Enikő Izzi nevű keverékkutyosa nyerte. A kettes szintet Molnár Tamás védája 97 ponttal, a legengedelmesebbnek Hegedűs Péter Rémósz Pod Lazovja bizonyult 88 ponttal. Az őrzővédő ágazat egyes szintjén 96 ponttal Kálai Dóra és Deni nevű német juhásza állhatott a dobogó legfelső fokára. A kettes szinten Molnár Tamás amerikai buldogja 93, majd megint csak Hegedűs Péter Rémója 96 ponttal. Dr. Mezőlaki Erik Berlinje a legeredményesebb kutya külön díját kapta, Pap Gábor Rokia szintén kimagasló teljesítményért kapott elismerést, Orbán Viktória pedig azért, mert a szombati versenyen ő volt a legfiatalabb gazdi. És hogy a nagyság nem minden, íme. Max az icipici Yorkshire Terrier az engedelmes első szintjén 94 ponttal lett második. A szarvasiak a legjobb kutyaiskolának járó vándorserleggel, a résztvevők pedig a biztos tudattal térhettek haza. Mi szerint? Kutya nélkül lehet élni, de minek? Nagyon okos vagy, nagyon ügyes vagy.